Schon, aber ich habe nicht von deinem bisherigen Deck geredet, sondern von einem ganz neuen, was bisher noch niemand zuvor gesehen hat. Pass auf. Junk Warrior! Üss ki! Viszont a helyben én megkerestem a régi cimborámat. Ezt a gondot csak együtt tudjátok megoldani. És ha találtam valakit? Akkor hozd el nekem. Tedd le, nagy fiú! Basszus, megtaláltad a fejben. Mi? Hagyd, elbánok vele. Maradj itt. Engem is lefárasztott a párbajunk, de a kettőnk közül én jobb állapotban vagyok. Nem hallottad, amit mondtam? De igen, de kizárt, hogy hagyjam, hogy elvitt Ronit. Csodálom, hogy egyáltalán elbírtad kap. És velem már nem fogsz olyan könnyen elbírni. Akkor párbajozunk. Okés, akkor kihívás elfogadva. Te kezdődsz ötköző. Nevem is van, Daniel, és teszek róla, hogy így értse meg éjjel. És húzok. Kezdek is. Aktivál a kezembe lévő polymerizációs lapot. És a kezembe lévő plazmát és dogmát a temetőbe küldöm. Fúziós idézem disztópiát, és a kezemből norma idézem Desire, aminek a képességéből körömvégen visszavehetek egy írólapot a temetőből. Két mutatót helyezek el, feláldozom disztópiát és Decider, hogy lehívjam Cross Crusader. Cross Crusader képessége miatt, hogyha Link idéztem, speciálisan visszahívhatok egy Destiny Hero-t. A temetőből visszahívom Destiny Hero disztópiát. Képességével kérem Decider, hogy a támadó pontjának a felét megsebződ. Tudom a kezemből Gouki Oxostretchet, és a sebzés lefeleződik. Jól van, de a köröm végén visszakapom Decider képessége miatt dogmát. Jöhetsz. Húzom! Akkor jön a szokásos. Megidézem Gouki Suprexet, és a képességével lehozom Gouki Berhagot. Berhag képessége, mivel speciálisan idéztem, lefelezteti egy szörny támadópontjait, az pedig disztópia lesz. Disztópia képessége. Mivel az értéken megváltozol, így elpusztíthatok egy lapot, és az ereje visszatér az eredetibe. Szóval pusztulj, Berhag! Azt nézd, erre nem számítottam. Suprex, üsd le Cross Crusader! Támadj! A második fázisomban aktiválom a Berhag által kezembe vett lapomat. Gouki Rematch! Tér vissza, Octoseth és Berhag. Ezt a három limitatot helyezek el, és megidézem Gouki Solid Grave. Akkor húzok két lapot. Kidobom a kezemből Rift Scorpiót, hogy megidézhessem Headbetet, és adok 8 támadó pontot Solid Grave-nek. Te jössz. Húzok.
megidézem, Drill Drive-ot, képességgel speciálisan megidézem, Celestia. Celestia. Támad. És most megtámadom Solid Ogre-t, disztópiával. Solid Ogre nem pusztul egy csatában. Akkor más módot találok az elintézésre. Feláldozom a mezőmön lévő 3 Destiny lapot, hogy speciálisan lépjem a kezemből Dogmát. Lejössz. Húzok. Mivel Dogmát az előző körbe idéztem meg, így elveszted az életpontjait felé. Nem baj, ezután a kör után örülhetsz, ha marad még életpontod, Dániel. Megnézem Gouki Suplexet, és a képességével lehozom Gouki Twist-Cobrát. Aktiválom a varázslapomat, Gouki Rematch. Visszahozom Riscorpiót és Berhagot, ezek után lefelezem Dogma támadó pontjait. Ezután 4 link mutatót helyezek el. Jelenj meg, Gouki, The Giant Ogre! 3 újabb Gouki lapot úsztok, amiből az egyiket aktiválom is. Kidobom Twist-Cobrát, hogy megnézhessem headbetet, és 800 támadó pontot adjak a The Giant Ogre-nek. Mivel megváltozott a támadó ereje, az ereje így további 1000-rel nő. Aktiválom a Gouki Face Turn. Kidobom headbetet, így visszahívhatom Gouki Solid Ogre-t. Giant Ogre, üsd le Dogmát, a többiek pedig közvetlen támadás. Támad! Végezetül lefordítok egy lapot, és te. Nincs lény a tervfeleden, és a kezed is üres. Sok sikert kölyök. Jó ellenfél vagy, de a végzetem nem ez a párbaj lesz. Aktiválom. Fusion Destiny. Paklimból küldhetem ki a materiálokat a fúziós idézéshez. Ezek. Malicious, Diamond Tag és Dreamer. Hogy megidézzem. Dominance. Aktiválom. Celestia képességét. Kivonom Diamond Taggal együtt. Hogy húzhassak 2 új lapot. Malicious képességgel kivonom, hogy egy másikat védőbe idézhessek. Ezután normál idézem Elemental Hero, Blazeman. A képességével a kezembe vettek egy polymerizáció lapot, amit aktiválok is. A 3 szönet felhasználva megidézem Trinity. A támadója a kör végéig megduplázódik. Igaz, hogy a 3 szönet közül 2 nem pusztul csatába. De elég, hogyha a sebzést megkapod. Trinity, üsd ki! Aktiválom a lefordított lapomat. Állj! Ronin? Daniel, ő Justin, akiről meséltem. Ó, én azt hittem, hogy újabb meta fejvadász. Talán, hogyha hagytad volna, hogy én is bemutatkozzak nagyszájú, erre nem kerül sor. Ezt a beszélgetést majd máshol befejezzük. A párbaj híre már biztosan jutott a meta fejvadászokig. Ne várjuk meg őket. Akkor hivatalosan is. Justin ő Daniel, Daniel ő Justin. Csak én használom magyar nevet? Szerintem inkább beszéljük meg nálunk, kinek van menőbb szuperhős neve. Szerintem is. Menjünk. Ah, Agathon. Wie kann ich dir helfen?
pakli, amit adtál, teljesen haszontalan. Ennél még a régi paklimmal is többre mentem volna. Nett dich ebenfalls zu sehen, denke ich. Nem csak Ronin győzött le, de most még Phoenix is, pedig mindkettőjükkel elbántam korábban. Es tut mir leid, dass ich dich in diese Situation zurückgebracht habe. Aber hätte ich es nicht getan, dann hätte Ronin sein radikales Ziel durchgesetzt. Wenn ich nur wüsste, wer er wirklich ist. Figyelj, Mirko, már mindegy. Azt az 5 évet semmi nem adja vissza, amit önmarcolgolással töltöttem. Most viszont komolyabb gondom is van ennél. Valami Mephisto nevű tag meg akarja szerezni magának Exódiát. És csak idő kérdése, hogy valakire rábukkanjon, aki tudja, hogy nálam van. Azt akarom, hogy mostantól te őrizd, és vedd vissza a paklidat is. Én nem tudom hasznát venni. Scheint, als hättest du über die Jahre etwas sehr Wichtiges vergessen, Agathon. Obwohl es die ganze Zeit vor dir war. Diese Karten mögen einzeln vielleicht wertlos sein, aber zusammen gibt es nichts, was sie aufhalten kann. Nicht einmal die ägyptischen Götterkarten. Nem én voltam az, aki hátat fordított a másiknak. Ich weiß, manchmal ist Hochmut unser größter Feind. Aber viele wären dankbar für eine Chance wie deine. Denn du weißt, wie man seine Liebsten beschützt, weil du weißt, was es heißt, einen Liebsten zu verlieren. Und erinnere dich daran. Da ist nichts Böses ohne etwas Gutes. Keine Finsternis ohne Licht. Glaube immer an das Gute im Herzen einer Person. Es ist hart für dich, ich weiß. Aber wir lernen von unseren Fehlern. Nur dadurch werden wir stärker. Du hast Exodia nicht grundlos erhalten. Genauso wie dieses Deck. Wenn du endlich deine Augen aufmachen würdest, würdest du die Ziele erkennen, die durch deinen Schmerz verschwommen waren. Und du würdest erkennen, wie viel endloses Potenzial im Inneren dieser Karten steckt. Azt mondod, hogy a Cybers pakli is épp úgy egészíti ki egymást, ahogy engem kapcsolatai. Ganz genau. Du bist der lebende Beweis dafür, dass man nicht das Universum retten muss, um ein Held zu sein. Manchmal reicht es doch einfach, wenn man für seine Liebsten kämpft. Végig gondolom, amit mondtál, Mirko. Köszönöm a segítséget. Ich danke dir, dass ich dir helfen darf. Der weise Mann weiß, dass eine Schwalbe noch keinen Sommer macht. Örülök, hogy emlékeztettél erre, Márko. Ja, és még valami. Jól tartod magad. Nun, es heißt, Zeit ist relativ. Leb wohl, mein Freund. Richnek hívnak, igaz? Igen, de most nem tudok adagozni semmilyen szervezetnek. Akkor érdekelni fog, amit mondok. A mesterem, aki egy nagyon gazdag ember, találkozni akar veled. Velem. Kösz szépen, de nem akarok kétes ügyekbe keveredni. Az a baj, hogy ezt nem te döntöd el. De. Szóval, ha megbocsátasz, kedves Walking Dead, én mennék is a dolgomra. A nevem Breaker, és ha nem engedelmeskedsz, egy párbaj talán jobb belátásra térít. Ha legyőzlek egy párbajba, akkor sem megyek sehova. Breaker. De ártana a hírnevemnek, ha egy kihívást elutasítanék. Hát akkor szavak helyett beszélnek a tettek. Ez az én szövegem. Tehát akkor párbaj. Párbaj! Hát akkor párbaj. Vírus aktiválás. Mi a fel?
Mondtam, hogy nincs választásod. Ebből a párbajból már nincs menekvés. Akkor kezdte. Súlyos hiba, de te kérted. Megnézem Unizombit. Egyen növelem a szintjét, de cserébe a kezemből ki kell dobjak egy lapot. Kidobom a kezemből Necrobelt Banshee-t. Aktiválom a képességet. Kivonom a játékból, és a paklimból aktiválom a Zombie World-ot. Szóval minden szörny a mezőn zombi típusú lesz. Ez gond. Aktiválom minden zombi másik képességét. Elküldöm a temetőbe Global Bloom-ot, ezzel még egyen megnövelem a szintjét. Bloom képessége az, hogy ha a temetőbe kerül, akkor a kezembe vehetek egy level 5-ös vagy nagyobb zombi szörnyet. De mivel a Zombie World pályán van, ezért meg is idézhetem. Megidézem Doom King Balel Doctor. 2 lénymutatót helyeznek el. A 2 lényem felhasználásával pedig megidézem Vampire Sucker. Ez aztán menő szörny. Majd meglátod, végezetül lefordítik a napot, és lássuk, mit hozol össze. Húzok. Standby Phase-edbe aktiválódik pályázatos képessége. De van mezőlapon, visszatér a pályára. Most lép életbe Vampire Sucker képessége. Mivel megidézett egy zombi típusú lény, húzhatok egy lapot. Ha ilyen húzósdit játszunk, akkor aktiválom a Pot of Desire, kidobok 10 lapot a kezemből, hogy cserébe húzhassak 2-t. Normál idézem Salamangreat Falkót, és aktiválom a Spirit képességét, kidobom a temetőmből, hogy Salamangreat Falkó kaphasson 500 támadó erőt. Aktiválom a kezemben lévő Salamangreat Gazelle képességét. Mivel a temetőbe került egy Salamangreat, speciálisan megidézhetem. Aktiválom a csapdalapomat. Rivali of the Warlord. Csak egyféle típusú lényt irányíthatunk. És mivel a mezőlapom lent van, nem idézheted meg Gazelle. Nem most túl sok életteret. Ez a dolg. Akkor marad a klasszikus módszer. Mivel a Falkó 100 támadó ponttal erősebb a vámpírodnál, ezért megtámad. Aktiválom a kezemből Vampire Flylight. Ha a támadást indított, megidézhetem. De a Vampire Sucker-ödet még így is leütetem. Falkó, folytasd a támadást! Aktiválom Flylight effektjét. Lemondok 3000 életpontról, és átadom Vampire Sucker-t. Micsoda? Szóval ez a vírusod képessége. Minden sebződésnél áramütés érint minket. Akkor jöhetsz. Húzok! Támadulásba fordítom pályán lévő összes szörnyemet. Örülhetsz, hogy nem maradt szörny a meződön, mert most már véged lenne. Mindegyik szörnyemmel egyszerre támadok. Ole! Ha marad még benned tűz, lefordítok 2 lapot, és te jössz. Engem te nem fogsz legyőzni. Itt én vagyok a helyi bajnok. Húzok! Aktiválom az Exosuris Furial varázslapomat. Cserébe kidobom Bale Elixet a temetőbe, hogy speciálisan megidézhessem Gazelle. Gazelle effektjével a temetőbe küldöm a Fusion of Fire varázslapot. Aktiválom Ballardok képességét, eltávolítom vele Gazelle. Ezzel Gazelle képessége még így is végbe megy. Aktiválom Salamangreat Foxer képességét. Kidobom a temetőbe, hogy az extrába visszaküldhessen Bale Elixet, így ezzel a csapdalapod érvénytelenné válik. Normál idézem Salamangreat Foxit, és a temetőből lévő Falkó képességét aktiválva, ha visszaveszem Foxit a kezemben, akkor speciálisan megidézhetem Falkót. Állj, aktiválom Ballardok másik képességét, megállom Falco effektjét, és így nem jön vissza. Aktiválom Spinny képességét. Mivel van egy Salamangreat a térfelemen, ezért speciálisan megidézhetem őt védekező állásban. Vampire Sucker képesség aktiválódik, így megint húzhatod. Csak nyugodtan. 2 link mutatót helyezek el. Jelenj meg! Salamangreat Sunlight Sword! Aktiválom a temetőkből Salamangreat Fox képességét. Ha van egy aktív varázs egy csapdalap a meződön, kidobhatok egy Salamangreatet és elpusztíthatom. Eldobom Jaguart és elpusztítom a Zombie World-et. A fenébe, így a szörnyed visszaállnak az eredeti típusukba. Megidézem Foxit, Sunlight Pop mutatójára, és így visszavehetem Falkót a kezembe. Foxy képességét aktiválva link idézem Bale Elixet, Bale Elix képességével pedig kiúszhatok egy Salamangreat Sanctuary-t,
a kezembe. 2 link mutatót helyezek el. A készörnyemet feláldozva a mezőről idézek egy újabb Sunlight Wolfot, és ekkor lép érvénybe Jack Jaguar képessége. Az imént temetőbe kerül Sunlight Wolfot visszahelyezem az extrába, és Jack Jaguart az új Wolf mutatójára helyezem. Sunlight Wolf képessége. Mivel önmagában link idéztem, a temetőmből kiúszhatok egy újabb Fusion of Fire-t. 3 link mutatót helyezek el. Jelenj meg! Salamangreat! Heat Leo! Aktiválom is a képességét. Visszaküldöm az egyik lefordított lapodat a paklitba. Varázslapot aktiválok. Salamangreat Sanctuary képességével pedig körönként önmagában egyszer megidézhetek egy linkszövet. Jelenj meg újra Heat Leo! És így a másik szetelt lapod is visszakerül a paklitba. Aktiválom Heat Leo másik képességét. Mivel önmagában lett megidézve, a temetőből kiválasztok egy szörnyet, a támadópontja felcserélődik a tiédével, így Bélenix támadópontja megcserélődik Balerdokéval. A fenébe! Így a szörnyet támadópontja mindösszesen 500. Mivel több mint 3 Salamangreat szörnyem van a temetőbe, így megidézhetem Beat Bison védekező pozícióba. Beat Bison képességével a temetőmből visszaküldök egy Sunlight Wolfot az extrába, és így negálom Vampire Fräulein képességét. Akkor ebben a körben nem erősítettem meg a szörnyeim. Pontosan. Varázslapot aktiválok. Fusion of Fire. És így, mivel a tetérfeledről is választhatok egy linkszörnyet, Vampire Sucker és Beat Bison feláldozásával megidézem Violet Chimérát. Mivel megkapja a fúzionál szörnyek támadópontjainak a felét, így 5000 lesz a támadó ereje. Belépek a csataszakaszomba. Kijelölöm támadással Doom King Balerdokot. Mivel egy megváltozott támadó szintű szörnyel csatázik, így megduplázódik az ereje. És mivel kicseréltem Balerdok támadópontját Balernixére, ez most nagyon fog fájni. Micsoda? Üdvözlöm! Sikerült megszabadítani a legjobb emberemtől. Már elnézést, de ő támadott rám. Neki már mindegy, viszont nekem kell valaki a helyére. Mit szólna, ha innentől kezdve nekem dolgozna? Nem áll szándékomban embereket sokkolgatni, de azért köszönöm. Csak egy konkrét embert kellene megtalálnia, ugyanis van nála valami, amire szükségem van. És miért gondolja, hogy én vagyok a maga embere? Azért, mert ez a konkrét emberhez az ön barátján, Justinon keresztül vezet az út. Szerintem várnunk kellene. Egyről nem tudjuk, mivel állunk szemben. Szerintem megrúgjuk rá az ajtót Mephistóra. 3-an elbánom mindenkivel. Ronnie, te úgyis tudod, hogy hol lakik. Ronnie, mi a terv? Én nem vagyok vezető. Én nem akarok másokat veszélybe sodorni. Ezt már ezerszer elmondod. Kezd unalmas lenni. Szóval, mi a terv? Egyelőre kevesen vagyunk. Nem tudjuk Mephistónak mennyi embere maradt. Sem azt, hogy maga Mephisto milyen erős. Több ember kell. Ha tovább várunk, csak nőni fog a serege. Ráadásul egyre több dolgot dejt ki rólad. Az lehetetlen, hiszen még nektek is alig árultam el valamit. És ez maradjon is így. Minél kevesebbet tudunk egymásról, annál biztonságosabb a többieknek. Ha valamelyikünket elkapnák. Na de hogy győzzük le így a közös ellenfélünket, ha még egymásba se bízunk? Pedig téged több éve ismerlek, Ronnie. Így a legjobb. Mindenkinek. Nem csak egymásra kell vigyáznunk. De van valaki, aki talán segíthet.
Tetszik a gyűjteményem? Sajnos nem vagyok műértő. Exodiáról gondolom hallott már. Igen, még gyerekkoromból. Mindenki meg akarta szerezni annak idején, de volt még belőle pár hamisítvány is. De úgy tudom, hogy nem létezik. De igen, létezik, és a barátja Justin el tud hozzá vezetni. Akkor én mihez kellek? Miért nem beszél egyszerűen Justinnal? Sajnos Ronin, aki tudja, hol van Exodia, már megmérgezte az elméjét. És honnan tudjam, hogy igazat beszél? Nem tudhatja, de higgyél el nekem, nem akarom bántani a barátját. Nekem csak Ronin kell. Talál egy borítékot az asztalon, némi ösztöndíjjal, és ez csak az előleg. Mit kell pontosan tennem? Kapja el nekem a barátját, és vele elő tudja csalogatni Ronint is. Utána már csak annyi a dolga, hogy legyőzi Ronint és elhozza nekem. Most komolyan azt akarja, hogy bántsam egy barátomat? Épp ellenkezőleg. Azt kérem, hogy mentse meg, és cserébe egész életükre megszűnik minden anyagi gondjuk. És én is megkapom az Exodiámat. És mi van, ha nemet mondok? Akkor az én emberim fogják üldözni a barátját. Melyik a jobb? Megegyeztünk, de sokba fog ez kerülni magának. Semmi sem túl nagy ár Exodiáért. Szerencsés napokban. Egy Mephisto nevű ember letette érted az óvadékot. És ugyan minek? Embereket keres, akik összeszedik neki Exodiát. Nem tudom, miért épp rád gondolt Baltazár. Ó, így mindjárt más. Akkor szükségem lesz egy papírra. Újra találkozunk Agaton. Hello there, duelists. If you like this episode and you want your name to be shown in the next episode, please consider to become our patron. Please note that our Patreon doesn't take monthly fee, we only get donations when we finish an episode or a thriller. So please visit our Patreon channel if you can afford it. Goodbye, duelists. Profis! Sziasztok! Te nem gondoltad, hogy elfelejtettem, hogy kiért küzdöttél annyira évekkel ezelőtt. Most végre bosszút állok. Akkor készülj a legrosszabbra, Baltazár. Párbaj! Párbaj!